Sziasztok! Üdvözlünk titeket itt a csatornánkon, a Házi Mozin. Én Barbie vagyok, és a párommal Danival még mindig ezen a déli szigeten vagyunk Vietnámban. Hamarosan elindulunk a szigettúrára, amit az előző epizódban már meséltem nektek, de előbb sétálunk itt egy kicsit a kedvenc partszakaszunkon, és mutatok nektek egy nagyon jó szállodát. Egy kicsit ugyan drágább hotel, de egy pár napos pihenésre jó lehetésre van saját partja is. Ránéztem a bookingon, mennyi itt egy éjszaka. Március és áprilisban végig 90 font két főre reggelivel, ami a mai áron forintban egy 20-as per fő. Ha arra gondolok, hogy mennyire megdrágult az élet mindenhol a világban, akkor ez az ár nem is olyan rossz. Itt van az idegenvezetőnk, és akkor most elindulunk egy kisebb csoporttal felfedezni a közelben lévő szigeteket. Snorkelezünk egy kicsit, és megnézzük, hogy milyen a víz alatt élő világ. Ezután elvittek minket erre a szigetre, ahol az aznapi frissen fogott tengergyümölcseiből készítettek ebédet. Ez benne volt az árban, viszont az italért fizetni kellett, de azok sem voltak drágák. És ez lehetett az a pont, amikor Dani megronthatta a gyomrát, úgyhogy érzékeny gyomrúak, vigyázat, mert már itt mondta nekem, hogy nincs túl jól, de csak másnap jött ki rajta a betegség, amivel kórházba is került. Nekem semmi bajom nem volt, és szerintem nagyon finom volt a kaja. És az árban az is benne volt, hogy elhoztak minket ebbe az akvaparkba. Ezt alábecsültük, de nagyon jó kis hely volt. Mindjárt mondom nektek az árakat, és hogy hogyan foglaltuk ezt a programot, de előbb hűtsük le magunkat egy jégkrémmel. Pode? Ciao. Tchau, tchau. I dream on a green stuff. What flavors do you have? What are these? Red bean. Red bean, Yeah, red bean tea, blue Matcha. tea. Blue tea, red bean. red bean. Yeah, no And matcha. that, do you have passion fruit? In here. Vanilla. What? Vanilla. Vanilla? Yeah. Vanilla red bean. Red bean. Chocolate or taro. What is this one? Amikor mutatta a Red Bean nevű jégkrémet, ez egy vörös színű mungóbabból készült édesség, amit az ázsiai konyhában gyakran használnak édességek töltelékéhez. Képzeljétek el, ez a mungóbab egyébként nagyon gazdag tápértékben, és sokoldalúan használják mind édes, mind sós ételekben. Programokat lehet foglalni a szigeten több kisebb irodánál is, azokat motorozás közben meglátja az ember, mert vannak kirakva nagy plakátok, de mi a szállodától vettük meg, mert így vittek minket háztól házig $20 per fő körüli áron, ami olyan 7000 forint a mai árfolyamon.
képzeljétek el, ezzel még mindig nincs vége a mai napnak. Most megyünk és felülünk a világ leghosszabb cable car-jának tartott felvonójára, ami majd végigvisz a szigeten. És ez is része volt a programnak, tehát ez is benne volt az árban. Elképesztően szép a kilátás szerintem, abszolút ajánlom ezt a programot is, akár csak így önmagában, ha nincs kedvetek részt venni egy egész napos programon, akkor ide jöttök és vesztek egy jegyet rá. Volt a mai program, most sietünk vissza a buszhoz, és az visz vissza minket a hotelbe. Dani már nagyon siet, mert mondta, hogy nagyon rosszul érzi magát, ez a hasfájás dolog jött megint rá, és ez volt ugye, ami a szigeten kezdődött el ebéd után, hát reméljük, hogy minden okés és rendbe jön. Következő napokban Dani nem lett jobban, úgyhogy elmentünk a helyi kórházba. Ott már nem készítettem videót, pedig ha azt láttátok volna. Elég egy autentikus élmény volt. Pörgött a falon a ventilátor, nyitott korterem, pálmafák a háttérben. De nagyon-nagyon rendesek voltak, és abszolút kompetens doktor, megértettük egymást angolul, és írtak fel gyógyszert is. Hogy pontosan mi történt? Daninak volt egy hasmenése, de nem ám egy szimpla hasmenés, hanem vér is volt benne, és tudjátok, az nagyon para, mert lehet akár egy ételmérgezés, úgyhogy ha ilyet tapasztaltok, akkor azonnal irány a kórház. Most eljöttünk felfedezni újabb strandokat, utána pedig mutatok nektek egy elképesztő városrészt, aztán a következő epizód az Hanoiban játszódik majd, ott folytatódik a kórházas kávária, ahol csináltam felvételeket, és beszélek majd az árakról és az ellátás színvonaláról is. És azt is elmondom majd, hogy egy ilyen szituációban hogyan kell viselkedni, mit kell mondani. Dani egy kicsit megpirult, úgyhogy az a tanulság, hogy a fényvédőt azt használni kell, és most felteszi a törölközőt a nyakába, ne ígjen meg még jobban, aztán itt a robogóval szétnézünk a környéken. Ezt nézzétek, így kell tankolni. Tájföldön is sok szigeten így megy ez, ezek a kis boltok árulják a benzint ilyen üvegekbe, és egy töltsérrel beletöltik a robogóba az üzemanyagot. Ahogy jöttünk tovább az úton, itt egy másik strandon is megálltunk szétnézni. Érdekes, hogy sok helyen még a víz is kicsit más színű, mintha élénkebb lenne. És itt egy kicsit nagyobb élet is van, sok beach barral. Igyatok kókuszos smoothie-t, az valami isteni, nekem most az a nagy kedvencem. És most figyeljetek, ez nagyon durva, amit itt láttunk. Ez a szigeten egy olyan kerület, ami egy luxus lakópark, nemrég épült, sok kávézó, étterem, minden van, amit el lehet képzelni.
És az a milliárdos, aki ezt ide felhúzta, nagy Európa rajongó lehet, ugyanis ez itt a mása Olaszország egyes régióinak. Láttunk itt olyan szökőkutat, mint Rómában, olyan épületeket, mint Velencében, és olyan utcákat, ami az Amalfi partokat és további mediterrán európai városokat idéznek. Ezt a városrészt a Cable Car-ból pillantottuk meg. Nézzétek, ezek a házak tisztára olyanok, mintha rajzolták volna, mintha nem is igazi lenne. Pedig az, és laknak is itt. Igaz, még nem sokan. Kicsit szellemváros érzés is fogott el egy-két helyen. Itt egy csodálatos lakóövezet, aminek nagyon kis százaléka lakott még, és az ingatlanokat most próbálják eladni. Meg is kérdeztük kíváncsiságból, hogy milyenek a lakásárak. De mérgesen közölték, hogy csak vietnámiak tudnak itt vásárolni, úgyhogy ne is kíváncsiskodjunk.
Méltóképpen búcsúzunk a szigettől, itt fogjuk egy beach barban megnézni a naplementét, vacsorázni, aztán meg megyünk vissza a hotelbe csomagolni, mert holnap már ki kell jelentkeznünk, és megyünk a fővárosba, Hanoiba. Viszlát, Dzsungel Hotel. Jó volt itt lenni, hiányozni fog ez a hely. Maradjatok velünk legközelebb is, amikor majd Hanoiból jelentkezünk, és ne feledjétek, ha tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok, ugyanis ez nekünk nagyon sokat jelent, és iratkozzatok fel a csatornánkra további utazós tartalmakért. Sziasztok!